csapat, 8-an összetartanak. Piros, barna, zöld és kék, a hasznos mozdony legénység. A munkája mindnek más, az otthonuk a fűtőház. Thomas és barátai hívnak játszani. Thomas kicsit szertelen, James fiú és szemtelen, Percy a postával jár, Gordon soha meg nem áll, Emil mindent megtanul, Harry öfeg füstöt fúj, Edward mindig ötletes, Toby pedig szögletes. Íme itt a nagy csapat, 8-an összetartanak. Piros, barna, zöld és kék, a hasznos mozdony legénység. A munkája mindnek más, az